Van egy érzés, amit minden filmrajongó utál. Imádsz egy filmet, várod a folytatást. Hónapokig, évekig. Aztán szembe jön a valóság. Sosem tudod meg, hogyan végződik. Megmutatom azt a 8+1 filmet, ami nekem a mai napig fáj, és az egyiknél szerintem nem fogunk egyetérteni. Egy film, amit a moziban szinte senki nem nézett meg, de aki látta, az imádja. Ez a Dredd. Nekem ez a földhöz ragadtabb, realistább jövőkép tetszett. Igaz, nem érződött, hogy a messzi távoli jövőben játszódik, mint a Stallone-féle változat, de nem gond. Cserébe brutális atmoszférát kaptam, egy lezárt lakótorony, egy bíró, Karl Orbán, akinek a félig arcát végig nem látjuk. Ez nem hiányosság, hanem tudatos döntés. A Dredd képregényekben sosem mutatják a főhős arcát, itt sem teszik. Végig a sisak alatt, ez nagyon tetszett. Ez a film inkább érződött egy jó kis sorozat bevezető epizódjának, mint tényleges mozifilmnek, pont ezért is fáj, hogy nem lett folytatása. Egy ilyen koncepció, ilyen vizuállal, badass főszereppel manapság sorozatként simán beindulna. És miért nem lett folytatás? Mert a Lionsgate marketingje konkrétan elszúrta, a főszereplő maga mondta, a film legnagyobb problémája az volt, hogy a néző nem is tudta, hogy létezik. Aztán DVD-n az első héten 750 000 példányt adtak el csak Észak-Amerikában. Mindenki utólag találta meg, de akkor már késő volt. Ettől függetlenül nagyon várom a folytatást, akár filmként, akár sorozatként, de egy feltétellel, kizárólag Urbánnal. A hipervándor koncepciója bejött. Hayden Christensen akkoriban mondhatjuk még a csúcson volt, és Samuel L. Jackson társaságában elvitték a hátukon. A teleportálás, a paladinok vadászata, a szabadság ígérete tele volt potenciállal. Vártam a folytatást, amit már soha nem kapok meg. A könyvek sem lették igazán befejezve, amit nem csodálok, mert teljesen más irányba mentek, mint a film. Mondhatnánk, hogy a könyv mindig jobb, ez esetben szerintem pont fordítva van. És itt jön a csavar. A hipervándor anyagilag nem bukott meg. 85 millió dolláros büdzséből 225 milliót hozott világszerte, de a kritikusok lerántották, a sztorit sietősnek és felszínesnek tartották, a Fox emiatt vetette el a tervezett trilógiát. Doug Liman a rendező nem adta fel. 2018-ban a YouTube Premiumon elindította az Impulse című sorozatot, ami a Jumper univerzumban játszódott, ezzel próbálta megcsinálni azt, amit a moziban nem tudott. Aztán a YouTube 2020-ban azt is törölte. 2 évad után kasza. Vagyis nem egy, hanem 2 folytatást vesztettünk. Szomorú. A negyedik szintén a koncepciójával fogott meg, több ponton egyedinek tűnt. Ez a film pontosan azt a korszakot lovagolta meg, amikor Hollywood mindenáron az új Twilightot vagy az új Éhezők viadalát kereste, a Lorieni örökség sorozat első kötete volt az alap, és konkrétan úgy vágták meg a filmet, hogy a végén követeld a folytatást. És itt jön az érdekes rész, anyagilag ez sem bukás volt. 60 millió dolláros büdzséből 150 milliót hozott, csak a kritikusok ezt is lehúzták, a DreamWorks pedig azon a nyáron sorra szenvedte el a csalódásokat, a cowboyok az őrlények ellen, a vasököl mind elmaradt a várt sikertől. A stúdió emiatt vetette le a Lorien Saga folytatását az asztalról. Sosem voltam oda a tini romantikus sztorikért, de erre kíváncsi lettem volna. 9 menekülő idegen a Lorien bolygóról, mindegyik egy-egy különleges képességgel. Ebből simán kijöhetett volna egy hosszú franchise. Ehhez kaptunk egy darabot, ami sehova nem vezet. A jó hír, hogy 2024-ben bejelentettek egy reboot tervet, a Wednesday alkotói viszik. Lehet, hogy 15 év késéssel mégis kapunk egy második esélyt? Innentől jönnek azok, amitől már igazán felmegy a vérnyomásom. James Cameront amennyire szeretem, ugyanannyira utálom. Utálom, mert van egy speciális tehetsége. Kitalál egy gyönyörű világot, megírja a cliffhangert, megígéri a folytatást, aztán inkább elmegy mással foglalkozni. Az Alita pont egy ilyen film. Cameron írta a forgatókönyvet és producerként vitte, Robert Rodriguez pedig rendezte. Vizuálisan zseniális, a karakter érzelmileg működik, a világ ki van építve, a végén bedob egy cliffhangert, aztán semmi. 7 éve várjuk a folytatást. Pedig pénzügyileg nem is volt bukás. 200 millióból 405 milliót hozott világszerte. A baj az volt, hogy a Disney pont akkor vásárolta meg a Foxot, és az Alita az átalakulás káoszába elsüllyedt. Cameron meg az Avatar 2-vel volt elfoglalva. A mester azóta is csak ígéri. 2025 novemberében az Empire magazinban szó szerint vérszerződésről beszélt Rodriguezzel. Legalább egy folytatást leforgatnak,
De Cameron még mindig az Avataron dolgozik, amit valószínűleg szintén nem fog végigvinni. Talán még 8 év is meg is kapjuk. Mármint azt, hogy elkezdett az Alita 2 forgatókönyvén dolgozni. Pedig a fanok hangosak, a #Alita Army mozgalom még mindig fut a közösségi oldalakon évek óta. Keanu Reeves nem igazán képregényhő John Constantine. Az eredeti karakter szőke brit, Reeves meg feketehajú amerikai. Mégis imádtam ezt a filmet. Igazi Reeves-féle mozi, tele okkultista dolgokkal, látvánnyal, démonvadászattal. Egy hős, aki tudja, hogy a pokolba megy, és próbál visszavásárolni magának egy helyet a mennyben. Annyira elkapott a film hangulata, hogy a hozzákészült PC-s játékot is kitoltam. Most volt 20 éves a film. Keanu évek óta könyörgött a Warner Brothersnek a folytatásért. Évente nyilatkozott, hogy szívesen visszatérne. 2022-ben végre bejelentették. Constantine 2, Reeves visszatér, Francis Lawrence rendező is visszajön, mindenki örült. Aztán 2025. februárjában Reeves elmondta, hogy a DC jóváhagyta a sztori koncepcióját, elkezdtek forgatókönyvet írni. Ez év októberében azt mondta, újak keresztben beadtuk a legújabb draftet stúdiónak, remélem tetszik nekik. James Gunn ugyanakkor nyilatkozta, hogy még egyetlen scriptet sem olvasott el. Most 2026 van, 20 éve nincs folytatás, a forgatókönyv még mindig jóváhagyásra vár. Erre már hideg szentelt vizet ihatunk. Függetlenség napja 2, bár sokan bukásnak ítélik meg, én egy korrekt folytatásnak gondolom. Igen, vannak negatívumok, amiket azóta se tudtam megkedvelni, erről egyébként hamarosan jön egy videó. De amit nem lehet elvenni tőle, nagyon jó cliffhangerrel zárult, a csillagközi háború ígérete ott volt a végén. Egy intergalaktikus szövetség az emberiség vezető szerepben, a Harvester faj elleni nagy leszámolás, ez egy hatalmas, izgalmas irány lett volna. Roland Emmerich azonnal bejelentette a harmadik részt, amint a második kijött, a terv megvolt. Aztán a gyenge kassa eredmények és a kritikai fogadtatás miatt Dean Devlin úgy döntött, nem csinálják meg. Emmerich azóta is mondja, hogy van ötlete a harmadik részre, de konkrétum nincs. Valószínűleg sosem fogjuk megkapni azt a csillagközi háborút, pedig kellett volna. Na ez az, ami miatt tényleg haragszom a stúdiókra, a John Carter nem tökéletes film. Érzem rajta, hogy rossz korban született. Megmentendő hercegnő, önző főszereplő, aki átvedlik igazi hősé, 80-as évek kalandfilm bája. Volt benne valami, remek vizuál, sodró tempó és egy hatalmas univerzum ígérete. Edgar Rice Burroughs 1912-ben írta az első részt, 11 könyves szaga, amit évtizedeken át próbált Hollywood filmre vinni. Végül a Disney nekivágott Andrew Stantonnal, a Nemo nyomában és a Wall-E rendezőjével. 250 millió dolláros büdzsé, óriási várakozások. Aztán jött a marketing katasztrófa. Az eredeti cím John Carter of Mars lett volna, a Disney lehúzta belőle az Of Mars részt, mert félt, hogy a marsos filmek nem mennek. Korábban már 4-szer égtek le Mars tematikájú filmekkel, vagyis ahelyett, hogy eladták volna a sci-fi kalandot, kaptunk egy semmit-mondó John Carter címet, ami nem mondott el semmit a filmről, a néző nem tudta, mire ül be. A film 200 millió dolláros veszteséget termelt, 6 hónappal később a Disney megvette a Lucasfilmet, azóta Marvelt és Star Wars gyárt, és boldog. John Carter meg ott maradt a cliffhangerrel, egy befejezetlen szaga első részeként. A végén tényleg azt éreztem, hogy bemutattak és ki is röhögnek. 11 könyv porosodik a polcon, mi meg kaptunk belőle egyet. A Hellboy szériából ugyan nekem a mai napig az első rész a kedvencem, attól függetlenül régóta várom a folytatást. A 2008-as aranyhadsereg végén Liz terhes, sötét jövőkép megjósolva. Piros vajon betölti a végzetét, vagy a gyerekei miatt feláldozza magát? Sose tudjuk meg. Del Toro pontosan tudta, hova akarja vinni a Hellboyt. A terve az volt, hogy végre szembenézze a sorsával, elfogadja, hogy elkerülhetetlenül ő lesz az apokalipszis hozója. Egy tragikus, érzelmes lezárás, pont amit Del Toro tud a legjobban. De a stúdió támogatás nem volt, a két film alig hozta vissza a büdzsét, a streaming korszak előtt a Home Video mentette meg a számokat, de a stúdióknak ez már nem volt elég garancia. Del Toro más projektekbe ment, az emberek szétszélettek. 2026. januárjában Ron Perlman nyilatkozott erről. Megkérdezték, közel volt el valaha a Hellboy 3. Azt mondta, nem. Miért? Az emberek tovább léptek. 18 hét telt el. 18. Helyette kaptunk két rossz rebootot, a 2019-es David Harbour féle változat 18%-ot kapott a Rotten Tomatoes-on.
A 2024-es Crooked Man még ennél is rosszabb lett, azt sem láttam azóta, de nem is nagyon érdekel. Miközben Del Toro Hellboy 3-asa örökre kérdőjel marad, ez nem elmaradt film, ez egy elmaradt befejezés. Itt a plusz egy, ami talán a legjobban fáj. A csodálatos Pókember széria második kedvencem Raimi féle verzió után. Garfield Pókember elsőre megtetszett, élveztem minden pillanatát, még a lehúzott második részt is imádom, mert igazán tökösek voltak a készítők Gwen halálával. Megmutatták, hogy nem kell cukormázasnak lenni egy Pókember filmnek ahhoz, hogy működjön. Garfield nagy odaadással játszotta a szuperhőst, és ez érződött minden egyes jelenetben. És akkor jött a Sony. A második rész 709 millió dollárt hozott világszerte. Nem volt bukás, de nem hozta azt, amit a Sony elvárt. Közben kiszivárogtak belső e-mailek, amikből kiderült, hogy Garfield és a stúdió viszonya megromlott. Garfield nem jelent meg egy promóciós rendezvényen, ahol a Sony vezérigazgatója személyesen akarta bejelenteni a harmadik részt. Ez volt az utolsó csepp. 2015. februárjában a Sony megállapodott a Marvellel, Garfieldet kirúgták, a franchise-t törölték. A Sinister Six forgatókönyve, a Black Cat film, az Amazing Spider-Man 3 és a 4 mind a kukában landolt. Garfield csak utólag tudta meg, hogy vége van. A No Way Home-ban végül visszatért, ezt katarzisként éltem meg, de ez nem a befejezés volt, amit megérdemelt. 25-ben egy interjúban megkérdezték, igaz-e, hogy titokban fejlesztik a harmadik részt, azt mondta, nem történik meg, és szerintem soha nem is fog. De nagyon kedves tőletek, hogy szeretnétek. Kár érte, de nagyon. Ennyi volt az én listám, 9 film, amiknek a folytatását a mai napig várom, és valószínűleg sosem kapom meg. De most rajtatok a sor. Melyik az a film, amiknek ti hiába vártátok a folytatást? Írjátok meg kommentben. A következő videóban megnézzük a legfeleslegesebb folytatásokat. Addig is, sziasztok!